Sziasztok! Én Renától vagyok, ez pedig itt az új iPhone 15. Idén az Apple relatíve sok fejlesztést pakolt bele, vagy vett át a tavalyi 14 Pro-ból, így az ugrás főleg látványos az iPhone 14-hez képest, ami gyakorlatilag egy 13 volt. Ráadásul az árát is csökkentették, így összességében igencsak pozitív ez a történet. Külsőre itt sincsen nagy különbség, szinte megegyezik az előző 2 generációval, mondjuk személy szerint ezzel nincs is bajom, mert szerintem baromi jól néznek ki, de a motorháztető alatt azért van pár dolog. Ebben a videóban bemutatom, hogy milyen is az iPhone 15. Kezdjünk! A kicsomagolás nagy meglepetéseket nem tartogat, mivel az Apple-ről van szó. A telefon fogad a dobozban, alatta a töltőkábel, valamint pár papír és az Apple matrica, és ennyi. A kábel sokkal jobb minőségű, mint korábban, szőtt anyagból van, valamint mindkét vége USB-C-s, ugyanis végre sok év után megérkezett az USB-C szabvány az iPhone-okba is, így már egy kábel elég mindenre otthon. Méretben van ez a 6,1 hüvelykes képátlós, illetve a 6,7 hüvelykes plusz, színben pedig ezen a kéken kívül van egy fekete, egy zöld, egy sárga és egy rózsaszín színárnyalat. A plusz és a sima modell között 2 eltérés van, csak a méret és ezáltal a benne levő akkumulátor méret, így egy plusz dologgal tud az többet, hosszabb üzemidővel kecsegtet. Külső, hogyha messziről nézzük, tök ugyanolyan, mint a 14 volt, de azért közelről megnézve jobb lett. A tavalyi darab teljesen szögletes volt, most az éleknél le van kerekítve, így sokkal inkább kényelmes a fogása, hogyha rámarkolunk, akkor nem vágnak az élei. A hátlap üvege egy speciális anyagában festett darab, ilyen teüveg hatású, kék a színe, de erős fényben inkább fehér, bizonyos szögekből viszont kellemes kék. A hátlap egy darab üvegből van, így a kamera kivágás is a hátlap része, ott vastagabb az üveg, és ott jól látható a színezete, élőben egyébként nagyon szuper, és kiemelkedő a minőségérzete, hogyha megérintjük, megfogjuk a telefont, valamint a minőségi érzet mellett egyébként egészen könnyed is. További motorháztető alatti fejlesztés, hogy a hátlapi üveg már nem a telefon szerkezetének a része, így hogyha betörne, jóval olcsóbb a cserélje, mert csak az üveg cserélendő, nem pedig a féltelefon. A keret az mat hatású alumínium, az egyetlen újdonság itt az USB-C csatlakozó, a némító gomb az pedig megmaradt, csak a Pro modellek kapták meg az akciógombot. Ellenállóságát tekintve kiemelkedő IP68-as szabványa van, ugyanis 6 méter mélységig vízálló. Nézzük meg a kijelzőt, itt van is, meg nincs is változás. A kijelző ugyanúgy egy Super Retina XDR OLED panel HDR10 és Dolby Vision támogatással, nagyon éles, 461 ppi-s pixelsűrűséggel. Ami változás, hogy eltűnt a régi notch, és helyette itt is megjelent a tavalyi Pro-nál bemutatott dinamikus sziget. Ez tartalmazza a szuperbiztonságos 3D arcfelismeréshez szükséges érzékelőket, valamint a selfie kamerát. A felület interaktív, több alkalmazás is ki tudja használni, amik a háttérből jeleznek, vagy könnyű váltani közöttük, és akár egyszerre 2 alkalmazás is vezérelhető onnan. Változott még a fényerő, ami idén már 2000 nites maximális fénysűrűséget tud, ami tényleg nagyon magas érték. Ami viszont nem változott, az a képfrissítés. Az Apple továbbra is tartja magát ahhoz, hogy a kijelzőben nagy különbséget tesz a Pro és a sima modell között, ez továbbra is 60 Hz-et tud. Nyilván ezt menüben, görgetéskor, animációknál érezhetjük, és gyakorlatilag már minden más telefon tud legalább 90 Hz-et, de nem, az Apple az továbbra is köti az e-betakaróhoz. Valamint a mindig bekapcsolt kijelző is csak a Pro kiváltsága maradt. Biztos vagyok benne, hogy ez az Apple genyósága, 99%, hogy ez a kijelző megegyezik a 15 Pro kijelzőjével, specifikációk szerint teljesen megegyezik a 2, így ezeket tuti, hogy szoftveresen korlátoznák. Én fogadni mernék rá. Ezeket leszámítva a színek, a kontraszt, a feketék tökéletesek, a kép élessége kiemelkedő, a kijelzőn minden tartalom gyönyörűen jelenik meg, kiemelkedő minőségű ez a megjelenítő. A hangzás is kiemelkedő, a mélyek, az énekhangok, a közép és a magas tartomány is rendkívül jól szól.
Adatkommunikáció terén egy SIM slot és eSIM lehetőség van a telefonban, így lehet dual SIM-et kihozni belőle, és természetesen 5G-s. Van NFC a mobil fizetésekhez, Bluetooth 5.3 és Wi-Fi 6. Van ultra wideband chip is, mellyel megtalálhatók az eszközök, mint például az AirPods vagy az AirTag, vagy akár a helyzet megosztását követően másik iPhone 15 felhasználó is. Ezt az Apple ugye demozta is a bemutatón. Ennek a segítségével egyébként az adatátvitel is pofon egyszerű a többi iPhone-nal, egymás felé kell fordítani őket a tetejükkel, és már össze is kapcsolódnak. Van továbbá szatellitás vészhívás lehetőség, bár ez itthon még egyelőre nem elérhető, illetve balesetérzékelés, ami autóbaleset esetén automatikusan tárcsázza a 112-t. Az USB-C is egy újdonság iPhone fronton, így már gyakorlatilag mindennel kompatibilis a készülék, legyen szó akár külső SSD-ről, kontrollerekről, pendrive-ról, memóriakártya olvasóról, mindet felismeri és együttműködik velük a készülék. Nos, nézzük a hardware-t, itt is nagy a hasonlóság a 14 Prohoz. A tavalyi csúcscsipet kapta meg, az A16 Bionic központi processzort, ami gyakorlatilag a második legerősebb mobilos chip a piacon, csak az iPhone 15 Pro-ban található A17 Pro chip az, ami le tudja hagyni, igazából minden más ezután következik. Az erő óriási a telefonban. Tárhelyből 128, 256 vagy 512 GB-s opció van, a RAM az 6 GB, de az iOS nagyon jól kezeli a memóriát, így ez itt bőven elegendő. A tárhely ráadásul itt az androidos telókkal ellentétben nem UFS, hanem NVMe technológiájú, ami gyorsabb adatelérést tesz lehetővé. Benchmarkokat nézve az jön ki, hogy a 15 Pro-n kívül minden másnál nagyobb a nyers CPU teljesítménye. 3D Mark Wildlife stressztesten 77%-os stabilitással fut végig, ilyen jellegű szintetikus terhelés közben egyébként tűzforró a készülék, főleg az alukerete. Játékok terén mindent tökéletesen futtat, és közben a melegedés sem olyan vészes. Normális használat esetén pedig egyáltalán nem melegszik, ez csak ilyen szélsőséges esetben fordul elő, amikor a tesztelő éppen stressztesztet futtat rajta. A szoftvert értelemszerűen lag és várakozás nélkül futtatja, de a felhasználói élményt azért a 60 Hz egy kicsit limitálja, ugye így a görgetés és az animációk nem tűnnek annyira folyamatosnak, mint a Pro modellek esetében. Viszont ez a teljesítmény bőven elegendő lesz évekig, ebben biztos vagyok. Jelenleg minden androidos telefon teljesítményét veri, és emiatt a telefon hosszú távon is nagyon jó lesz. Főleg mivel az Apple-nél minimum 5 év a szoftveres támogatás, de inkább 6-7 év jellemző. Így aki nem cserél gyakran telefont, az még évekig friss és gyors rendszerrel számolhat. A szoftver iOS 17 jelenleg, ami nagyon sok egetrengető újdonságot nem tartogatott, inkább csak finomítgattak rajta, és apróságok kerültek bele. Betonstabil, hatékony, hibamentes, ezt az Apple sokkal jobban tudja, mint bárki más. Amik újdonságok, azok például az új iMessage matricás funkciók, melyben egy képből bármit ki lehet emelni matricának, a hangüzeneteket leírja írásban is, hogy el tud olvasni, hogyha esetleg épp nem tudod meghallgatni. Igaz, ez csak angolul működik. Aztán vannak ugye az új névjegykártyák, ezek elég jól személyre szabhatók, és megjelennek a másik iPhone-t használó felhasználónál, amikor hívod őket. FaceTime videó üzenetet is tudsz hagyni a címzetnek, hogyha nem vette fel a telefont. Van egy új készenléti mód, hogyha megszéfes állványon elfordítod a telefont, akkor így lehet éjjeli óra, vagy valamilyen widget is mehet rajta. Vannak újfajta interaktív widgetek, könnyebb lett az adatátvitel a name dropnak és az AirDrop fejlesztéseinek köszönhetően, már mobilnettel is működik egyébként, valamint hamarosan érkezik a Journal app, ezzel saját naplót lehet vezetni, amit ugye titkosítanak, és csak te férhetsz hozzá, az Apple sem fogja látni. Ahogy már a szemed egészségére is figyel a telefon, hogyha túl közel tartod a készüléket, akkor jelzi, hogy tarts távolabb a látásod megőrzése érdekében. Apróságokból tényleg egy rakat van, hogyha kíváncsi vagy az összesre, akkor érdemes az Apple oldalán az iOS 17 oldalt olvasgatni. Üzemidő terén az iPhone-ok a legjobbak, hogyha készenléti állapotról van szó.
Ha viszont hajtva vannak és a kijelző is bekapcsolva, akkor azért egészen gyorsan fogy a töltöttség, és ugye az aksi kapacitása az jóval kisebb, mint az androidos készülékeknél. 3349 mAh-ról beszélünk a sima modellnél, ez körülbelül egy teljes napra elegendő átlagos felhasználás mellett, körülbelül 5 óra kijelzőidővel, sok Messenger és Instagram és kamerás használattal is, átlagban ilyen 20% körül vagyok este 11-kor. A töltés maximum 20 watttal lehetséges, ezzel a töltési idő lassúcska a többiekhez képest. A teljes feltöltés nálam 1 óra 44 percet vett igénybe, mivel én éjjel töltöm, nekem ez speciál nem téma, de lehet, hogy ez valakinél probléma. Vezeték nélkül is tölthető, MagSafe töltővel 15 Qi, szabványú töltővel pedig 7,5 watt teljesítménnyel. Kamerás részben a telefon nagyon erős, és itt is voltak újdonságok. A 15 is kapott egy 48 megapixeles főszenzort, de nem a tavalyi 14 Pro-ból, hanem egy újabbat, ráadásul itt f/1.6-os rekesszel, 1 mikronos pixelmérettel és ugyanúgy szenzor szintű stabilizálással. Ezzel már 24 vagy 48 megapixeles képeket is lehet fotózni a több részlet érdekében, valamint tud kettőszörös veszteségmentes nagyítást is, így igazából helyettesítette a telefotó kamerát. Az ultraszéles egység maradt továbbra is 12 megapixeles, ez hardveresen a tavalyival megegyező darab. A selfie kamera 12 megapixeles és lézeres autofókuszos, ugye, a Face ID-nek köszönhetően. Mind a három kamera képes 4K 60 képkocka felvételre, akár HDR-ben is, valamint filmszerű módra is képesek 4K 30 képkockával. Szoftveresen az az újdonság, hogy nem szükséges külön portré módot használni, a sima fotómódban is felismeri az embereket és az állatokat, ilyenkor elmenti a készülék a fotó mélységadatait is, később pedig el lehet mosni a hátteret, valamint fókuszpontot lehet váltani a galéria alkalmazásban, ez egy nagyon hasznos feature tud lenni. Az elsődleges egység fotói kiemelkedő minőségűek. Szépek a színek, jó a vonalélesség, sok a részlet, a kontraszt, remek a dinamika tartomány. Elsőrangú képek ezek, nagyon jól lehet vele dolgozni, és a végeredmény nagyon természetes. A kétszeres nagyítással készült fotók is remek végeredményt adnak. Az ultraszéles is pontosan ugyanilyen színekkel dolgozik, jó fotókat készít ez is, de itt kicsit kevesebb a részlet, gyengébb a dinamika, de a kép nem mosódik el, nem torzul, jó a végeredmény. A portréfotók is kiemelkedőek, nagyon jó a háttér elválasztás, valamint a részletek is. A selfie fotókra is csak jókat lehet mondani, minden téren remek a végeredmény. Az éjszakai fotók is tovább javultak az új képfeldolgozásnak és az erősebb chipnek köszönhetően, és az elsődleges kamera esetén kiemelkedően jók minden téren. Az automatikus éjjeli mód gyorsan dolgozik, bekapcsol, amikor úgy érzi, hogy kell, a végeredmény remek. Az ultraszéles éjjeli fotói éjjel annyival gyengébbek az elsődlegesnél, mint nappal, szóval csak egy kicsivel, de azért érdemes inkább a főkamerát használni ilyenkor, de ennek az egységnek a fotói is nagyon jók. Videózás terén pedig aztán ugye más kategória az iPhone, ebben az Apple eleve jobb volt mindenki másnál, és most sincs ez másképp. Az elsődleges egység felvételei minden téren kiemelkedőek, a stabilizálás is remek, jók a színek, sok a részlet. Az akciómód is jó, 2,8K felbontással működik, és nagyon szépen kisimít mindent, valamint most már kevesebb fénnyel is beéri. A filmszerű mód is tökéletesen működik 4K-ban, jó a háttér elszeparálása, még akkor is, hogyha nem ember van a felvételen. Az ultraszéles kamera felvétele is gyakorlatilag kategória első, a videó kiváló minőségű, nem sok ultraszéles kamera tud ilyen képminőséget produkálni. Az iPhone 15 selfie kamera ilyen minőségű videókra képes, úgyhogy bőven alkalmassá teszi a telefont vlogolásra, hát nem sok olyan belső kamera van, ami ilyen minőséggel képes, ráadásul filmszerű módban. Éjszaka is kiemelkedőek a felvételek az elsődleges kamerával. A bemutatón elmondták, hogy újfajta bevonatot kaptak a lencsék a tükröződések elkerülése véget, de én nem látom ennek a hasznát a korábbiakhoz képest. A fények ugyanúgy becsillannak, láthatjátok ezeket a zöld pontokat a felvételben, ebben nem történt előrelépés.
És az árak. Azok csökkentek. Tavaly 450 000 volt a 128 gigás 14 és 500 000 a plusz. Idén 50 000 levettek az árból, tehát 400 000-es áron nyitott az iPhone 15, szolgáltatóknál pedig még jobb árak vannak. Tavalyhoz képest jobb lett a kialakítás, jobb a kijelző, van dinamikus sziget, jóval erősebb hardveresen, jobb a kamerarendszere, miközben olcsóbb lett. Így nézve igencsak megérős, mivel többet kapunk kevesebb pénzért. Mindazonáltal egy 13-ról vagy egy 14-ről szerintem felesleges váltani, annyival többet nem kapsz a pénzedért, de 12-től vagy attól régebbi iPhone-okról érdemes lehet elgondolkodni, 3-5 évig ez a telefon biztosan csúcs lesz még. Remek telefon lett az iPhone 15, lehengerlő teljesítménnyel, gyönyörű kijelzővel, kiemelkedő kialakítással, remek hangminőséggel és nagyon jó kamerarendszerrel, valamint rendkívül hosszú szoftveres támogatással és nagyon stabil operációs rendszerrel. A fő hátránya továbbra is a 60 Hz-ben maximalizált képfrissítési ráta, illetve a töltési sebesség, ezekben utcahosszával lemaradva bármilyen konkurenciához képest. Én azt mondom, hogy akinek most jött el az idő lecserélni az iPhone-ját egy újabbra, a 15-ös modellre nyugodtan beruházhat, tavaly a 14-est egyáltalán nem ajánlottam, a 15 viszont idén egy sokkal jobb vétel annál. Ti mit gondoltok róla? Vennétek? Beszéljük meg a komment szekcióban. Ha tetszett a videóm, kérlek nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tesztekre. Hamarosan jövök az iPhone 15 Pro teszttel is. Addig is köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!